Bazd meg, ez a kutya téma egy horror. Én mondom, har, ahogy az amerikai mondja. Meséli tegnap Boldog Kői Zsolt, ugye a Szegedi Tudományegyetemnek a professzor, hogy hát ő futott a parkba, mert minden nap szokott futni, azt neki támad egy izé, egy harci kutya. És akkor nincs mellette a gazdája, semmi, el van engedve. Az mindig azzal jönnek, hogy ó, nem bánt, nem kell tőle félni, csak barátkozni akar. Valaki belinkelt egy képet, hogy hát igen, nem kell tőle félni, csak barátkozni akar. Na, így vagyok én is a kutyákkal. Sokan azt felejtik el a gazdik, hogy nem biztos, hogy én is barátkozni akarok a kutyával. Tehát azt mondja itt valamelyik, már nem szoktam nagyon írkálni ebbe a csoportba, mert sokszor nem látom értelmét, de azt írja már valaki, hogy ő, mint kutyatartó gazda, ő úgy gondolja, hogy a kutyának is van joga a szabadsághoz, és ő igenis elengedi közterületen a kutyáját, maximum, hogyha arra jön egy járókelő, aki látszik, hogy fél tőle, akkor majd rászól, nem a kutyára, hogy lábhoz, nem, hanem a járókelőre szól, hogy nem bánt, nem kell tőle félni. Hát engedtessék már meg nekem, hogy én igenis féljek a kutyától. Engem már életemben harapott meg háromszor vagy négyszer kutya. Az volt a szerencse, hogy minden egyes esetben ezek kistestű kutyák voltak. Vagy tacskó volt, vagy törpesnaucer, vagy palotapincsi. De ezeket a kutyákat sem tudták jellemzően visszafogni a gazdák. Tehát a harapás mindig olyan szituációban történt, amikor a kutya pórázon volt, és a póráznak a vége a gazdinak a kezébe volt. És azt mondták, hogy nem bánt a kutya, és valami miatt megveszett a kutya, és nekem ugrott. És jellemzően, amikor a kutya megugrik, elkapja az embert, utána már oké, lehet, hogy visszarángatja az embert, de addigra már meg van harapva. És azért elmondhatnám, hogy azért egy tacskónak is olyan fognyoma volt, ahogy az óra volt, így körbe, így volt a fognyom itt a combomon hónapokig. Annyi volt a szerencse, hogy éppen csak a bőröm jött le, nem kellett varogatni. Mert hogy ugye nem kellett oltatni magamat, mert ugye hát az ismerésnek a kutyájával tudtuk, hogy nem veszett. De szóval ilyet, hogy mert hogy a kutyának joga, mihez van joga a kutyának? A mai modern kutya az nem a farkas leszármazottja. Tehát ne tévedjünk már el ebbe azért, hogy mert azt is, az is a természet gyermeke, és annak is ugyanannyi joga. Nem, a mai modern kutyának pontosan ugyanannyi joga van élni, mint annak a csirkének, amit arra tenyésztenek, hogy megegyünk. Meg az, annak a marhának, ami arra születik, hogy megegyük. Tudom, jönnek ezzel az állatvédők, hogy igen, annak is joga van az emberséges bánásmódhoz, meg bármihez, amit nem is kétlek, meg amit nem is vitatok. De azért ne felejtsük már ezt a nagy állatbarátság közben, hogy az a csirke, meg az a marha, meg az a disznó, amit tenyésztenek étkezési célra, azt nem kell sajnálni. Mert hogyha nem ennénk, akkor az meg se születne. Azok a kutyák, amelyek most az embernek a társa, a barátja, a szórakozása, a csősze, mert ugye sok helyen, főleg vidéken, még mindig csősznek, őrnek használjuk a kutyát. Ott igenis, a kutya az egy mesterségesen létrehozott valami állat, amivel rettentő sok felelősség jár. Kész. Azt a kutyát olyan ember sétáltassa, aki meg tudja fogni. Itt vannak ezek a harci kutyák, ezek a terrierek. Most nem mondom azt, hogy pitbull vagy Staffordshire, mert nem tudom eldönteni ránézésre, meg különben is lényegtelen.
Az a lényeg, hogy ezek a terrierféle kutyák, ezek piszok erős kutyák, ezek elhúzzák a vonatot is. Nem tudom, miért gondolja azt például egy 30 kilós nő, hogy ő uralja a helyzetet, amikor sétáltat pórázon egy ilyen kutyát, szájkosár nélkül. Azt gondolja, hogy majd igen, mert az a kutya be van tanítva, hogy lábhoz meg minden, és akkor engedelmeskedik. Igen, hát engedelmeskedik, amikor olyannya van. Amikor meg rájön az őrület, egyszer életében minden kutya megőrül, olyan nincs, hogy egyik se. Akkor meg viszont, na. És van egy kör, hiába paurázon van egy kör, amin belül a kutya az meg tud támadni. Hiába ott van a gazdája, és hiába feszes a pauráz. Ha nincs rá felkészülve arra, hogy a kutya támadni fog, akkor laza a gazda is. Nem feszíti a paurázt, nem figyel oda. Már a kutya már régen támadott, amikor a gazda észbe kap. De akkor már megtörtént a baj. És mondom, kicsi kutyák harapdáltak engem össze, de nem tudom elképzelni, mi lett volna, hogyha például házat őrző nagyobb testű kutyák támadtak volna nekem. Olyan volt, hogy a kuvasz, mikor bementem, akkor így megfogta a csuklómat. Nem harapta, az csak tartotta. Ez egy ekkora állkapocs között, hogy ez a vékony csuklócsont, hát az úgy roppantja ketté, ahogy akarja. De tiszta jó indulatán múlt. Volt egy másik osztálytárs, amikor mi általános iskolások voltunk, neki meg egy Bernard hegyie volt. Bementem, Bernard hegyi nekem befektetett a sárba, és utána szépen rám feküdt. Ha se harapott meg, csak majdnem kinyomta belőlem a belet. Mert nehezebb volt, mint én. És amikor a nagy kutya, tehát a nagy kutya az nem harapott meg, az csak egyszer nem engedett be, feltartóztatott. És ez mindig olyan eset volt, amikor a gazdi kiszólt az ablakon, ugye az utcára kikiabált, hogy gyere be, nyugodtan, nem bánt. Hát azóta, hát én körülbelül olyan 18-20 éves korom óta én nem barátkozom a kutyákkal. A kutya az olyan, mint egy csőre töltött fegyver. Ne haragudjon meg érte senki se, legyen bármilyen kutyabarát vagy állatbarát, de én, hogyha mondjuk megyek egy közterületen, A-ból B-be, és ott engem feltartóztat egy kóbor és hamis kutya, mert ugye alapállapotban ezt a két dolgot tudjuk a kutyáról, tehát az alapállapota a kutyának a harapás. A kutya az harapós. Amelyik nem, az kivétel. Amíg nem ismerjük az ellen, tehát nem ismerjük a kutyát, addig praktikusan harapósnak tekintendő. Nem látjuk mellette a gazdáját, tehát kóbor kutyának tekintendő, úgy kell ránézni, mint egy töltött fegyverre, ami ránk irányul. Hogy az a kutya meg fog minket támadni. Hát most én mit gondoljak arra, hogy jaj, majd utána jön a gazdája valamikor, mit tudom, csavarok, jó van, nem tudom, hogy miért kell csinálni a cirkuszt, meg nem tudom, mit kell úgy felfújni. Bazd meg, te ismered a te kutyádat, te tudod, hogy nem bánt, meg esetleg téged nem bánt, meg a párodat nem bántja, meg a gyerekedet nem bántja, de lehet, hogy az idegennel már nem olyan barátságos. És ne haragudjon meg érte, egy kutya tulajdonosa. Én azt se szeretem, ha összenyalogat a kutya. Meg egyáltalán a nedves undorító óra hozzám ér. Én azért szerettem jobban a macskát is, mert annak legalább száraz az óra. Az nem izél össze. Kutyából meg állandóan folyik a nyál, meg minden, meg büdös. Én nem szeretem ezt. Na, ott tartunk, ahonnan kiindultam, hogy a kutya barátkozni akar, és engem nem kérdez senki, hogy én barátkozni akarok-e a kutyával. És akkor azt mondja itt valaki, hogy a kutyának is legyen annyi joga, hogy hadd szaladgáljon. De ellenbe, hogyha ott van egy kocogó, akit feltartóztat a kutya, akkor a kocogónak kutya kötelessége megállni, mert ne szaladjon a kutya előtt, mert még esetleg felébreszti benne a szunnyadó,
vadállati ösztönöket, és esetleg meg fogja támadni az a kutya is, amelyik egyébként szelíd. Csak hát a kocogó volt a hibás, mert minek futott el a kutya előtt, mikor az közterület. Hát aki ennyire szabadnak érzi a kutyáját, vagy azt szeretné, hogy ilyen szabadságjogai legyenek a kutyájának, az vegyen magának egy kurva nagy telket, kerítse el, kerítéssel, aztán ott engedje szabadjára a kutyát. Hadd szaladgáljon az a kutya, egyet értek. A kutyának nagy a mozgásigénye, szaladgáljon. Nem engedik bele a izébe, a tóba, a Balatonba, ahol emberek fürdenek? Hát nyilván. Fürdőbe sehol nem lehet bevinni a kutyát, mert betegségeket terjeszt. Vegyen neki tavat is. Az kész, az úszkálhatja, hogy a telken, amit megvett, ott ásasson egy mesterséges tavat. Az kész, az lesz a kutyának pocsolja, de egyébként úgy hiszem, hogy a kutya simán le tudja élni az életét víz nélkül. Csak indi legyen elég víz, az kész. Szóval nehogy már egy kutyának több joga legyen egy jogállamban, mint egy embernek. Ugye demokrácia van, de az elsősorban az emberekre vonatkozik a szabadságjogok. Kutyának azért kicsivel kevesebb joga van. És én nem is szeretném, ha több lenne. Kutyát uszítani meg másik emberre, az meg fegyverhasználatnak számít, ha jól tudom, a BTK szerint. Ez az szerint is kell vele elszámolni. Ha valaki kutyát uszít egy másik emberre, akkor az szándékos fegyverhasználat. Kezdőlap 17. Na most itt jött válasz, hogy ön nem tudja elképzelni, mármint, hogy én, Turi Tamás, ön nem tudja elképzelni, hogy valóban megbízhatok a kutyámban. Nem tudom elképzelni. Aki normális kutyás, az tudja, hogy van ilyen. Tudja, hogy melyik kutya nem töltött fegyver semmiképpen sem. Ha csak az ilyen kutyák lennének szabadon, akkor a törvény is másként rendelkezne. Ez persze ábránt. Nem akarok az állatok jogaira egy végtelen vitába bonyolódni, nem is szándékozom többet ehhez a kérdéshez hozzászólni, de azért gonoszkodva megkérdezem, hogy a Margit szigeten egyedül kószáló ballonkabátos férfiak mindegyikét potenciális mutogatós bácsinak kell tekintenünk? Nem kérem, kedves Gyula, ezt szalmabábnak szokták hívni. Egyelőre nem a emberi viselkedésről volt vita, hanem a kutyatartásról. Tehát ne tereljük a témát más síkra. Na. Főleg, ha nem is kíván többet hozzászólni. Én kurvára nem vagyok kutyabarát, pedig gyerekkoromban én nem féltem a kutyáktól. Mindig rögtem a nővéremen, ugye, aki az mindig félt a kutyától, és akkor... Aztán tinédzser lettem, amikor először megtámadott kutya, és utána már volt egy kis tartás bennem. Utána, amikor másodjára előfordult, hogy megharapott egy kutya, utána már féltem tőlük. És már a harmadik kutyatámadás, és már azért volt, mert a kutya már megérezte rajtam, hogy én félek. És ha az ember egyszer elkezd félni a kutyától, onnantól kezdve nincs megállás, mert kiválaszt valami olyan feromont, vagy hogy mondják ezt az illatanyagot, ami a kutyát támadásra ingerli. Tehát most már, hogyha egyszer-kétszer megharapta az embert a kutya, akkor félni fog tőle, a rossz tapasztalat miatt, és utána már esélye sincs, hogy elkerülje. Mert a kutya, a legszelidebb kutya, és izeit fog kapni.
idegbajt fog kapni, amikor megérezi, hogy én félek tőle. Persze, nem szabad félni tőle, mert akkor megharap. Hát tegyél rá szájkosarat, rakjál rá 80 pórász, meg ragd láncra, azt akkor nem fog félni tőle. Ha elegendő távolságra van tőlem, és nem tud megtámadni, akkor én nem félek az oroszlántól se, meg a tigristől se. De a kutyától, ha el van engedve, és nincs rajta szájkosár, akkor félek. Ez nem elhatározás kérdés, hogy fél az ember, vagy nem. Na. Kutya téma berekesztve.